Nézd, Ez mindent teszi át. Jaj, de édesek vagytok! mennek arra végig. Egyem a kis szülikét. Most a tömör sorba is már csak egyet írni. Ott alakodnak. Mire mutatsz Valamit talál, akkor megy. Az a kicsike, ott kimaradnak. Ott, aki ott áll. Hát szerintem lesz még egy Dugó van, látod? Valamit talál, aztán megáll egyik más. De akkor Az a pici nem megpróbálom. Ott nézzétek mennyi fekete van. Úristen, már nem is látszódik a kaja. És utánpótlás is kell.